Miközben Magyarországon a hegyvidéken élnek legtovább az emberek, egy másik tendencia is megfigyelhető, a jobbmódú fiatal családok célpontja is ez a kerület lett. Ezért rövid időn belül igazodni kell az új helyzethez a szolgáltatásoknak, a lakásállománynak és az ellátórendszernek is. A hegyvidéki önkormányzat ezért is dolgoztatott ki egy középtávú stratégiai tervet egy szakértőcsoporttal. Ugye itt állunk a Királyhágó téren, ennek a környéknek a népessége jelentős mértékben kicserélődött. Ez egy nagyon előregedő környék volt, ahol nagyon sok fiatal költözött be családokkal együtt, és ez teljesen más vásárlóközönséget vonzott ide, más szolgáltatásokat vonz ide. Ugye megtörtént a MON Parknak 2001-2002 utána a beüzemelése, és ugye az jelentős mértékben átalakította. Azt is mondhatnánk, hogy például a kerületnek ez a része, ahol most állunk, ez egy ilyen kicsit külvárosias jellegű részből belvárosivá alakult, és ugye a kerületnek van egy nagyon érdekes felépítése, amelyben közvetlenül találkozik a kertváros és a belváros, és pont ezen a téren, ahol állunk, itt találkozik ez a kettő, és a kertváros részek is jelentős mértékben átalakultak, és ezek a folyamatos igényváltozások, társadalmi mozgások szükségesé teszik azt, hogy időről időre megtörténjenek a különböző stratégiai terveknek a felülvizsgálatai. A szakértők a közvéleménykutatások és az elemzések során arra jöttek rá, hogy amíg néhány évtizede a kerület fő funkciója a lakókörnyezet volt, addig mára nagyon sok hegyvidéki itt is dolgozik, általában magas státuszú munkahelyeken, illetve munkakörökben. Az ő életminőségük, illetve elvárásaik viszont a kerület egészére, így az ingatlanok állapotára is kihatnak. A kerületben az egyik legalacsonyabb fővárosban, illetve az agglomeráció szinten az új lakásépítés aránya. Tehát alig-alig történik új lakásépítés, megvannak ezek a lakások felújítása folyik, illetve történnek foghíj beépítések, illetve elhanyagolt területeknek a beépítései, de nagy átminősítések nem történnek, és nyilván nagyon-nagyon fontos a környezetvédelem, hiszen a kerületnek az egyik legfontosabb értéke a zöld területek és ezeknek a könnyű megközelíthetősége. Tehát én azt gondolom, ez egy megőrzendő érték. Természetesen vannak erős kihívások, tehát például az egyik ilyen kihívás az a Zsámbéki medence beépülése. Egyébként ironikus módon nagyon sokan, akik a Zsámbéki medencében, Nagykovácsiban és a környéken keresnek lakóját, azok azért keresnek lakóját, mert itt a kerületben már nem találnak maguknak megfelelő lakhatást, így aztán kiszorulnak. De nagyon sok részük, mivel hogy kedveli a 12. kerületet, visszajár szolgáltatások, iskolák és egyéb más dolgok szempontjából is. A jelenlegi helyzet tehát lakhatási és ellátási szempontból is átalakulást kényszerít ki, amely az önkormányzatra is jelentős terheket ró. Hogyha nem újul meg valamilyen szinten a lakásállomány, akkor előbb-utóbb lakhatatlanná válik, vagy illetve olyan mértékben korszerűtlenné válik a lakásállomány, hogy ezzel valamit kezdeni kell. Ugye a másik pedig az, hogy a lakásállomány szerkezete nem feltétlenül követi az igényeket. Tehát az előbb is említettem, hogy nagyon sokan azért szorulnak ki a kerületből, mert beköltöznek kislakás, és akkor születnek a gyerekek, és örvendetes módon a kerületben nagyon-nagyon sok kisgyerekes család lakik, és egyszer, amikor 2-3 gyerek születik, akkor az 50-60 négyzetméter nem lesz elég, és ők próbálnak a kerületben maradni, de nem tudnak, mert nincsen megfelelő, elérhető áru lakásállomány. Tehát bizonyos értelemben van egy szükség is arra, hogy a lakásállomány átalakuljon, és ezeknek az embereknek lakhatást nyújtson. Kocsis János szerint a hegyvidék a főváros leginkább előregedő kerülete, miközben a lakók számához viszonyítva a legtöbb kisgyermek is itt él, és ez a kettősség az idős ellátórendszer, valamint a bölcsődék, óvodák és iskolák bővítésének kényszerét is magával hozza.